Két kutatáshoz nyert támogatást a Marosvásárhelyi Orvosi és Gyógyszerészeti Egyetem. A projektbe spanyol, német, angol és amerikai szakembereket is bevonnak. A beteg szív, illetve a károsult agy kezelése áll annak a két projektnek a középpontjában, amelyre a Mogye Kutatási Központja közel 4 millió eurós támogatást nyert. Olá Péter azt mondja, a szív megbetegedésének egyik leggyakoribb formája a szívbillentyű károsodása, ezt pótolni pedig csak nem lehetetlen. Az egyik projekt szívbillentyű patológiával foglalkozik. Próbálunk stemsejtekkel egy új szívbillentyűt építeni, amivel a beteg szívbillentyűket lehetne majd helyettesíteni. Egyelőre állatmodellbe próbáljuk ezt ki, és hogyha ez sikerül, akkor majd át lehet ezt vinni az emberi orvoslásra. A másik projekt talán még ennél is komplexebb, és az agyvérzés esetén fennálló demenciát próbálja kizárni. Ebben a kutatásban több államból érkező szakemberek vesznek részt. Az elmúlt 2,5 évtizedben semmiféle előrelépés nem történt az agyvérzések megértésében és kezelésében. Évente több millió személy szenved agyvérzést, de kevés a kezelési lehetőség. Az agyvérzést követő egy évben a betegek 50%-ánál demencia képződik. A projekt keretében olyan kezelési lehetőségeket próbálunk kidolgozni, amely az agyvérzéses betegek esetében megfékezi a demencia kialakulását. Az egyetem rektora szerint ilyen jellegű orvosi kutatások a szakképzés legfontosabb pillérei. Idén a Mogye 32 orvosi kutatási projektet pályázott meg, ebből 10-et már megnyert a felsőoktatási intézmény, de még több pályázat is elbírálás alatt van.